Sziasztok! A mai videóban majdnem teljesen készre fogjuk csinálni a kis manócskánkat. Hogyha még mindig úgy gondolod, hogy szeretnéd elkészíteni, azt gondolom sosincs késő, gyere és tarts velem. A többi részt megtaláljátok a videóhoz csatolva, mert hogy mindegyik részekre van szedve, ezért hogyha a videóimra kattintva a korábbi részeket is megnézitek, be van osztva, hogy rész 1, rész 2, rész 3 és így tovább, és akkor sorba egymás után a lábat, a kezet, a testet bárki elkészítheti még utána. Szóval, hogyha gondolod, akkor gyere és tarts velem. Akkor jöjjön a következő rész, és most nekiállunk szakállat horgolni. Fehér fonállal fogunk dolgozni, és ehhez egy 4-es feles tűt használtam, de természetesen mindenki az ő saját fonalához megfelelő tűméretet kell, hogy használja. Varázsgyűrűvel fogunk kezdeni. A varázsgyűrűt ugye már egy jó párszor mutattam, úgyhogy igazából ebben most nem mennék bele. A varázsgyűrűben pedig, ráközelítek, a varázsgyűrűben pedig 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni. Ez az első, és ezen kívül még 5-öt. 2, 3, 4 és 5. Itt úgy szintén a fonalamnak ezt a belső részét jelölőnek fogom használni. Összekötöm az elejét a hátuljával. Igazából én azért szeretek kicsit, most ennél főleg lényegesebb, hogy picit lazább legyen a fonál, már is nagyobb legyen a horgolótű, mint a fonalam, mert itt most nekem ez egy nagyon puha fonál, és én szeretném megtartani ennek a fonálnak a puhaságát, viszont hogyha ezt nem teszem meg, mármint hogyha nagyon-nagyon szoros horgolótűt használok, jóval kisebbet, egy 2-eset vagy egy 3-asat, akkor viszont ilyen nagyon kemény állagú lesz maga ez a szakálrész. Körkörösen fogunk haladni, beletettem egy jelölőt azért, hogy tudjam, hogy hol van a 6. szem, de használhatjátok természetesen ezt is, csak mivel itt volt a kezem alatt, gondoltam ezzel egyszerűbb. A második körben egyszerű sima 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni, ezzel adjuk meg a szakálnak a csúcsát. 2, 3, jaj. 4, 5, és az utolsó láncszemben, jaj, a 6-os kiveszem, lássam, hogy hova kell. Ennek a sornak a végén még mindig 6 darab rövid pálcánknak kell, hogy legyen. Visszateszem a jelölőt. Oké. Most megyünk a harmadik sorhoz, minden szembe dupla rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, minden egyes szembe duplát. Jön a mellette lévő. És így tovább, egészen a sor végéig. Összesen 12 darab rövid pálcánknak kell lenni, hogyha a sor végéhez érünk. Nem fogom végigmutogatni az összes sort, mert a folyamat ugyanaz, és nagyon is unalmas lenne, ezért mindig, amikor elkezdem a sor elejét, körülbelül 1-2-t mutatok, és utána visszatérek mindig, amikor befejeztem a sort. Így nektek sem lesz annyira unalmas, és a videó sem lesz túl hosszú. Most jön a 9, 10, és utolsó 11, 12. Ha jól csináltuk, 12 darab pálcánk, rövid pálcánknak lenni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 és 12. Tökéletes. Beteszem a jelölőt. Ez volt a harmadik sorunk, a harmadik sor végére 12 darab rövid pálcánknak kell lennie. Jön a negyedik sor, itt pedig készítünk először 5 darab rövid pálcát,
aztán egy duplát, majd megint 5 darab rövid pálcát, és egy duplát. 1, 2, 3, 4, 5, egy dupla ide, és megint 5 darab rövid pálca, és egy dupla. 1, 2, 3, 4, 5, és ismét egy dupla az utolsó szembe. 1, 2. Ez volt a negyedik sorunk. A negyedik sor végére 14 darab rövid pálcának kell lennie. Jaj. Jön a következő sor. Ja, visszateszem a jelölőt. Jön a következő sor. Ez lesz az 5. sorunk. Itt pedig 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni, és egy duplát. 1. Ennek a sornak a végére 16 darab rövid pálcának kell lennie. 2, 3, 4, 5, 6, és egy dupla. 1, 2, és megint 6 darab rövid pálca, és egy dupla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és egy dupla az utolsóba. Ennek a sornak a végén 16 darab rövid pálcánknak kell lennie. Dupla a végére. Ugye ezzel azt fogjuk elérni, hogy a két oldal, vagyis ebben a sorban ez a szakárész két oldalt fog bővülni. Az alja ilyen csúcsos lesz, és két oldalt fogunk mindig bővíteni. Jó, megyünk a 6. sorba, itt pedig 7 darab rövid pálcát fogunk készíteni, egy darab duplát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és egy dupla. És ugyanezt ismétlem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és egy dupla. Mégiscsak ezt a fonalat fogom használni jelölőnek, megmondom miért. Ez a folyamatos jelölő ki-be engem iszonyatosan idegesít, úgyhogy beteszem ide ezt a jelölőt, és most egyelőre azt hagyom is. Attól nem kell megijednetek, hogyha esetleg vastagabb tűvel dolgoztok, és ilyen lukacsos lesz, és kilátszik mondjuk a luk, mivel hogy ez duplán lesz hajtva, ezért a mögötte lévő teljesen el fogja takarni a lukakat, nem fog látszódni. Jó, ez volt a 6. sor, 7 rövid pálcát készítettünk egy duplával, ennek a végére 18 darab rövid pálcának kell lenni. És ezt így folytassuk. Most jön a 8. sor, és ugyanúgy duplát teszünk a végére. 1, 2, vagyis bocsánat, a 7. sor, de 8 darab rövid pálcával. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és egy dupla.
és megint ugyanez. 1, 2, nagyon szépen alakul, picit hátrább viszem, hogy jobban látszódjon. 3, 4, 5, 6, 7, 8, és egy dupla megint. 1, 2. Átteszem a jelölőt. Oké. Ez volt a 7. sor, 8 darab rövid pálcával, és a végére 20 darab rövid pálcánknak kell, hogy legyen. Most jön a 8. sor, úgy szintén folytatjuk, 9 darab rövid pálcát készítünk, és egy duplát. Egy, 2, és megint 9, 1, 2, 5, 6, 7, 8, és 9, majd megint egy dupla. 1, 2, átteszem a jelölőt, így. Jó, ez volt a 8. sorunk, 9 darab rövid pálcát készítettünk egy duplával, és a sor végére 22 darab rövid pálcánknak kell lennie. Most jön a 9. sor, 10 darab rövid pálcát készítünk, egy szaporítással, a végére 24 darab láncszemünknek kell lenni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, egy dupla, és megint 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, és egy újabb dupla. 1, 2. Oké. Ez volt a 9. sorunk. 10 darab rövid pálcát mentünk, majd szaporítottunk, és ennek a végére 24 darab rövid pálcával kell befejeznünk. Most jön a 10. sor, 11 darab rövid pálcát fogunk készíteni egy duplával, a végére 26 darab rövid pálcánknak kell lenni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ide jön egy dupla, 2, és megint 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 és 11, és megint egy dupla. 1 és 2. Jó? Áthúzom a fonalat, megint a jelölőt. Így. Jelenleg így nézünk ki. Oké. Ez volt a 10. sorunk, 11 darab rövid pálcával mentünk, plusz egy dupla. A sor végére 26 darab rövid pálcáknak kell lenni. Most készítünk egy sima sort, teljesen egyszerű rövid pálcákat fogunk benne tenni, összesen 26 darab rövid pálcát. Ide értem a sor végéhez. Oké. És most megint átteszem a jelölőt. Szóval ez volt a 11. sor. 26 darab rövid pálcával körbehorgoltuk teljesen. A sor végére 26 darab rövid pálcának kell lenni. Na, gyere hát jelölő. Oké. Jó, mehetünk tovább. Jöjjön a 12. sor. 12. sorban készíteni fogunk 12 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, majd szaporítunk. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, egy dupla, 1, 2, megint 12, eljutottunk addig a pontig, ahol befejeződött a szakállak az alsó része, és most fölfelé fogunk haladni. Minden sorban egy sima sor, egy olyan, ahol mindkét oldalán dupla-dupla jön. Aztán megint fölfelé haladunk sima sor, és megint dupla-dupla. Megint sima sor, és megint dupla-dupla. Egészen 20 darab rövid pálcáig fogunk szaporítani, 20 és dupla. 1, 2. Na innentől kezdve ez volt úgymond az alap sarokrész, vagy csücsökrész a szakának. És dupla. És ezzel fogjuk elérni azt, hogy ilyen szép, ívesen, de azért kicsikét, szélesen fölfelé fog emelkedni. Szóval ezt én most elkészítem, és utána visszajövök, és akkor megmutatom, hogy mekkora méretet ad ki a szakál a testhez képest.
Elkészültem a sorral, amit megbeszéltünk, szóval úgy szaporítottam, hogy amikor elértünk a 12. sorig, utána minden sorban, egy sorban két oldalas szaporítás, sima sor, két oldalas szaporítás, sima sor, és így haladtam felfelé addig, amíg a 20 láncszem, 20 rövidpálca és szaporítás jött ki, majd egy sima sort horgoltam még. Ez természetesen mérettől függ, kinek mekkora a manója, de hogyha nektek egy picit kisebb, akkor vagy nagyobb, akkor ahhoz képest mindig mérjétek oda, hogy éppen hol jár a minta. Most ez jelenleg nekem így néz ki. Szóval még egyszer megmutatom, sikerült hátrább vinnem a kamerát. Jelenleg így néz ki, ugye, mint mondtam, teljesen el fogjuk takarni ezt a részt, ahol most itt kezdődött, ez annyira nem lényeges. Így ezzel teljesen beértük azt a részt, ami nekünk lényeges, hogy ott legyen. A szakáll az ennyi lenne, de megmondom őszintén, hogy nekem azért szőrrel sokkal jobban tetszik. Természetesen nem túl gyerekbarát, de megnézzük azért, mondjuk, jó, ez most nagy rá, mert ez a nagyméretű, de sokkal szimpatikusabb szőrrel, úgyhogy én most elkészítettem ezt a darabot, de valószínű, hogy én azért a másikat szőrrel fogom megcsinálni. Ez most már marad így, mivel hogy ugye így készült az egész. És mutatnék egy trükköt nektek arra, hogy hogyan rakjuk a lábat. Amire szükségünk lesz a láb keményítéséhez, hogyha nincs otthon fadarabunk, vagy bármilyen műanyagcső, vagy bármi, amit ugye az előző videóban elmondtam, akkor ezt meg lehet oldani kartonpapírral is. Na most én egy sima, egyszerű papírzsepés kartont vettem elő, és ezt levágtam belőle egy kis darab csíkot. Ezt a csíkot teljes mértékig hozzá kell méretezni a lábhoz, hogy egyforma legyen. Itt talán ezen a részen még picikét vágni is kell belőle, mert nem egyforma. És miután ezzel meg vagyunk, egyszerűen egy csíkban fel kell tekerni. Most már így egyforma. Elkezdem valamelyik oldalon pici apróra behajtani, és ezt elkezdem tekergetni. Ezt addig fogom tekerni, mivel hogy ennek elég erőteljes funkciója lesz az, hogy meg kelljen tartani egy teljes testrészt, vagyis hát a felső részt és még majd a sapkarészt is. Ezért nagyon-nagyon szorosan, keményre fogom feltekerni, és hogyha ez a kis csík nem lesz nekem elegendő, akkor még vágok belőle még egy csíkot, és ilyen jó szorosan, keményre betekerem, majd utána egyszerűen csak belecsúsztatom a lábba. Most ez még nekem puha, de annyira azért nem. Viszont, hogyha azt akarom, hogy igazán stabil és nagyon-nagyon erőteljesen tartson, akkor akkorára kell szorosan feltekerni, amekkora maga ez a belső része ennek a lábnak, és utána egyszerűen csak rávarjuk oda, ahova szeretnénk, hogy legyen. Az már nektek kell eldönteni, de én azt gondolom, hogy a közepének itt ezen a két része az, ami a legstabilabb, úgyhogy ide kellene felvarni a lábat. Én ezt most elkészítem, felvarom, és utána jövök és mutatom, hogy csináljuk a szakálfölvarrást és a kezeket hozzá. Úgy gondoltam, megmutatnám nektek, hogy hogyan varrom fel én a lábakat. Az egyiket már felvartam, hogy látható legyen, próbáltam a középponthoz illeszteni, hogyha megáll a lábán, akkor azért legyen egy kicsi stabilitása. Szóval, ahogy én csinálom, először is bemérem a lábat nagyjából, hova szeretném rakni, majd hívom a segédeimet, hogy légy, gyertek, tartsátok már meg nekem, amíg ezt én ide bénázom. Szóval beállítom a lábat, ahogy szeretném, teszek bele egy horgolótűt, az egyik oldalra beleszúrom, még szerencse, hogy ugye van egy karton alatta, így nyugodtan neki tolhatom a kartonnak, amíg az ott teljesen be nem megy. Ezután fogom a másik oldalt, na, és ki is jött. Ennyi, na hát, ez így nem lesz jó. Beszúrom ezt is a kartonba, és te is mész vissza a helyedre, kisgyerek. Ez az. Oké,
És miután ezzel meg vagyok, fogok egy tűt, én nagyon szeretem ezeket a típusú tűket, mert lehet, hogy vastagnak tűnik, és ez a rész is vastagnak tűnik, de valamiért még a legszorosabb horgoláson is keresztül tud menni, szóval nagyon-nagyon jó vele dolgozni. És innentől kezdve igazából ez csak egy varrás folyamat, a lényeg az, hogy minden egyes lukban végig kell menni a varrótűvel. Mindenképp úgy kezdjétek, ha csomó van, hogy az a lábon belőle menjen, majd visszajövök a túloldalon, és utána ugyanígy bekapcsolódom ide is. Egyik oldal, másik oldal. Ezután megint visszajövök a lábba, egy rész, majd megint visszajövök, ezt most már kivehetem, megint visszajövök a túloldalra, és ugyanígy megyek tovább. És a lábon is próbálom ugyanúgy, vagyis hát itt az alsó fenék részén próbálom ugyanúgy, hogy mindig csak egy darab szemet veszek ki, és akkor nem lesz akkora nagy a luk, meg az elszórás. Szóval így megyek körbe, ezt most igazából nem mutatom végig, mert gondolom egyértelmű, hogy hogyan történik, és utána jövök vissza, mutatom a szakállat. Ezt nézzétek, összevartam, és megáll a saját lábán. Ez kész, nem semmi. Nem gondoltam volna, azt hittem egyébként, hogy a súly el fogja húzni. Na, és akkor most jöjjön a szakálrész. A szakálrész igazából, hát lényegében teljesen ugyanígy fog készülni. Már is megkeresem a horgolótűt, hogy el tudja. Ja, igen, itt van. Szóval fogom ezt a részt, visszajövök ide lentre. Fogom ezt a részt, itt egyszerűen eldolgozom, teszek ide mondjuk egy kúszószemet a végére, és úgy vágom el, hogy kisebb hozt hagyok, amit ugye majd a tűbe bele fogok tudni fűzni. Oké. Megint hívom a segédeket. Gyertek, gyertek, kis katonák. És feltűzdelem a szakállamat. Arra nagyon figyeljetek, hogy ugye most már van egy lábunk is, szóval a lábhoz mérten is középen legyen, a mintát is takarja, hogy valahogy úgy kell elhelyezni, hogyha szeretnétek természetesen ezt a szakállat a lábhoz képest hosszabban rátenni, akkor csak annyit kell csinálnotok, hogy folytatjátok ugyanezt a 2 szaporítás, 1 sor, 2 szaporítás, 1 sor részt, és utána mehet is tovább. Na szóval hívom a kicsikéimet, gyertek ide, kis segédek, és megpróbálom megkeresni a középpontot, és feltűzöm. Arra figyeljetek, hogy mindkét oldalt egyszerre kell tűzni, mert majd a varrás is így fog történni. Ide, ide, ez a közepe, oké? Ugyanezt megismétlem ezen az oldalon is, biztonság kedvéért, és ugyanezt megismétlem ezen az oldalon is, és még ezzel nincs vége, mert most ide fel fogjuk tűzni azonnal a kezeket is. Ugyanis ez a pozíció megadja azt, hogy honnan fog kiindulni a kéz. Na most a kéz az mehet innen. Megpróbálom hátrább vinni, de ez sikerült. Oké. Szóval a kezet fölrakhatjátok egészen magasra ide, és utána ugye belóg majd ide a szívhez, már hogy itt lesz elől a szív. De ha nektek úgy jobb, levihetitek ennyit is akár, mert a sapka széle majd egészen ide le fog jönni. De aki úgy szeretné, hogy még hosszabbra akarja a kezet csinálni, akkor egyszerűen csak annyi, hogy még egy pár sort horgoltok felfelé a kéznek, csak aztán utána meg nehogy túl hosszú legyen. Most jelenleg a kéz és a láb egyforma méretű, most ugye be van varva, nem látszik. A kéz és a láb egyforma méretű, én így terveztem, de ez mindenki saját maga döntse el, én ebben nem szólok bele, tényleg ez rátok van bízva, hogy ti hogyan szeretnétek. A lényeg az, hogy mindenképp ide jönni fog egy szívecske, és az a szív, ugye a kéz fogja fogni majd a szívet. De természetesen azt sem kell belerakni, elég az is, hogyha csak így lóg a keze, ahogy nektek jól esik. Na most, hogyha ezzel megvan, odaillesztettük a kezet, én lehet, hogy ide fogom berakni a kezet alá, valahogy, nem tudom még, majd kitalálom, mert nekem ez így annyira nem jön be. Lehet, hogy így fogom megcsinálni, hogy itt a szakál takarja majd a kezet. Nem tudom, még ezt kitalálom. A lényeg az, hogy egyszerűen fogjátok a tűt, és itt végigvarjátok ezt a 3-at, ugye itt 2 oldala van, és ezt az oldalát. Szóval itt egyenesen végigvarjátok,
És utána, hogyha azt szeretnétek, hogy ez a rész teljesen takarásban legyen, akkor ilyen rejtett öltésekkel itt ezt a szélt teljesen végig lehet varni, és ezt a szélt is, azért, hogy ne tudjon elmozdulni. Szóval akkor az úgy már, ezt most én ide letűzöm, mert én úgy fogom csinálni. Engem nagyon-nagyon zavar, hogy ennyire elmászott az a rész. Szóval itt ezt a részt egyszerűen egy rejtett öltéssel bele lehet dolgozni. Ennyi. Ezt megcsinálom, és utána jövök vissza. Akkor lássuk, hol tartunk most. Szóval fönt vannak a lábak, fönt vannak a kezek, fönt van a szakál. Ó, ezt ki el is lejtettem. És most lássuk, hogy megáll a lábján. Elméletileg most is meg kéne, hogy álljon, de ugye még megint került rá súly. Hát nem, igen, ezt sejtettem. Sajnos ezután már annyira nem fog stabilan megállni a lábán, mert sokkal több súly került rá, de úgyis falnak fogjuk dönteni, szóval elméletileg simán jó lesz. A kezeket így vartam fel, azért vartam fel így, mert majd így fog jönni ugye a sapka, és emiatt ez a rész itt nem fog látszani. Viszont nekem sajnos most a nagy szívem van, de ha a szívhez képest nézzük, akkor itt a szakál alján mutat jól, mert majd ide fog kerülni a szív, és akkor még inkább el fog tűnni ez a rész itt. Teljesen levartam úgy, hogy látjátok? Rejtett töltéssel, másik oldalon is, szóval nem látszik, hogy be van varva. És igazából most egyelőre azt hiszem mégiscsak ennyi lesz ez a videó, mert már így is túl hosszúra sikeredett, és a következő videóban akkor hozom a sapkát, vagyis igen, a sapkát, és arra gondoltam, hogy az orr mellé, ja igen, az orrot is hozom a következő videóban, és arra azt gondoltam, hogy mi lenne, hogyha csinálnánk neki ilyen bajszot, ezt a felfelé állósat, tudjátok, ezt a kacorbajuszt, vagy hogy hívják, ami a Mikulásnak is van. Szóval légy szíves, írjátok meg kommentben, hogy szeretnétek-e látni olyan bajszot, vagy sem. Mert hogyha igen, akkor ide az orr mellé még tehetünk bajszot is, hogyha úgy nektek jobban tetszik. Ennyi lett volna ez a mai videó. Remélem, hogy érthető volt és tetszett, és nem okozott semmilyen bonyolultságot. Szerintem már egész jól állunk, már tényleg itt van a véghajrá. Nem sokára készen leszünk ezzel a kis manócskánkkal. Köszönöm, hogy velem tartottatok, jó alkotást kívánok annak, aki elkészíti. Sok szeretettel várjuk a csoportban, légy szíves, küldjétek el, ha kész van. És hogyha kész vagytok vele, és nagyon tetszik, nekem nagyon tetszik, akkor dobjatok egy lájkot, egy megosztást, és iratkozzatok fel a csatornára, mert még sok ilyen kis cukiságot fogunk készíteni, ami még kész sincs, de már most tök cuki szerintem. Szép napot nektek, sziasztok!